következő a programpontunk itt ezen a könyvbemutatón. Szeretném ide kérni a dr. Balogh Balást, aki Budapestről érkezett azért, hogy itt legyen velünk. Néprajztudós, és 2006 óta több alkalommal is kutatta az amerikai magyarok néprajzát, valamint a Budapesten a Bölcsészettudományi Kutatóközpont főigazgatója, illetve az ennek részét képező Néprajztudományi Intézet igazgatója. Úgyhogy Balázs, meg szeretnének kérni, hogy mesélj nekünk egy kicsikét a kivándorlási hullámokról, mit lehet erről tudni. Köszönöm szépen a meghívást, és én is tisztelettel köszöntöm az amerikai magyarok története iránt érdeklődő hallgatóságot. Nagyon örültem ennek a kötetnek, amikor felkérést kaptam rá, hogy én is írjak bele, és elolvastam, hogy miről van szó, milyen történeteket láthatunk. Hát akkor tényleg csak megerősíteni tudom azt, amit Anna elmondott, illetve Réka is kapcsolódott hozzá, hogy a mikrotörténeteknek milyen fontos szerepük van. Valóban a megújuló történettudomány az utóbbi évtizedekben kezdett rádöbbenni arra, hogy nem elég az, hogyha a történelemkönyvek lapjain hadseregek masíroznak, királyok házasodnak, csaták vannak, hanem végül is hogyan éltük meg ezt a történelmet, hogyan élték meg az egyszerű emberek a történelmet. Ez a History from Below, a történelem alulnézetben, mondom, az utóbbi évtizedek döbbentették rá a történettudományt arra, hogy erre milyen nagy szükség van, és itt jegyzem meg halkan, hogy mi néprajzkutatók, hát nekünk ebben több mint 100 éves előnyünk van a történettudományhoz képest, ahogy egyébként egy amerikai költő barátom, Kolumbán Miklós mondta, mikor én magyarázni próbáltam neki, hogy mivel foglalkozik a néprajztudomány, akkor azt mondta, ja, hát akkor ez a szegények történelme. És habár ez nem egy pontos definíció a néprajzra, de azért valahol a lényegét fogja meg, hogy miről van szó. Na most a kötetnek a személyes sorsai, családtörténetei, amelyeket bemutatnak a szerzők, ezek mind kapcsolódnak bizony olyan történelmi eseményekhez, amelyek kiváltották a kivándorlást. Ennek bizonyos hullámai is voltak, és hát nem véletlen, hogy a kötet is 1850-nel, tehát az 1848-49-es szabadságharc után egy maroknyi magyar kivándorolt, és hát ezt is látjuk, hogy megint csak egy elbukott, tragikus kimenetelő szabadságharcnak a következménye volt ez a kivándorlás. Most az akkor kivándoroltak, hát nyilvánvaló, hogy már csak történeti eszközökkel lehet megfogni azt, hogy milyen okokból vándoroltak ki, és mi történt velük, mi volt a sorsuk. De aztán a későbbi másik 3 nagy kivándorlási hullám, az már jól érzékelhető, és azoknak a leszármazottai is itt ülnek közöttünk, és valóban ezek a történetek, ahogy kedvesen Anna mondta, hogy hát van egy lila bölcsészet, hát ez bizony azt hiszem, hogy a történelmünk, az életünk, a sorsunk, az identitásunk, ez több annál. És hát nagyon kevesen tudták elképzelni azt, mondjuk József Attila versét mindenki ismeri, hogy és kitántorgott Amerikába 1,5 millió emberünk, ami egyébként 2 millió volt, és ebből a Magyar Királyság területéről kivándorolt 2 millió emberből körülbelül 650-700 ezer magyar nemzetiségi is volt, hiszen akkor még a történeti Magyarországról beszélünk, ahonnan rengeteg más nemzet, elsősorban felvidéki szlovákok, de románok, szerbek, horvátok, ukránok ugyanúgy kivándoroltak. Na most itt az agrárnyomor, a szédületes, borzalmas nyomor, amely ezt a régiót sújtotta, a földnek az igazságtalan föld birtok szerkezet volt az, ami kivándorlásra kényszerített hatalmas tömegeket. Tulajdonképpen az első világháborút megelőző 5 évtizedben több mint 25 millió ember vándorolt ki Dél-Európából és Közép-Európának arról a részéről, ahol mi is vagyunk.
Az első világháború vetett véget ennek az óriási nagy agrárnyomor elől való kivándorlási hullámnak, amely tulajdonképpen olyan hatalmas méretű volt, hogy ez az első kivándorlási hullám megteremtette azt az intézményhálózatot Amerikába, amelyik azóta is, hogy hozzátenni alig tettek hozzá, csak roncsolódik és zsugorodik, szinte hetente zárnak be egy magyar templomot ma is Amerikában. Vagy megveszik, a papagáimádóknak lesz benne temploma, vagy bolt lesz benne, raktár, sörfőz, de rengeteg példa van erre. Na most ezek föld nélküli, vagy pedig törpebirtokos, zömmel paraszti származású kivándorlók voltak, akiknek eszük ágában sem volt kimaradni. Egy nagyon jó adat erre vonatkozóan is, hogy a magyarok akartak leginkább hazajönni, csak pénzt szerettek volna gyűjteni kint Amerikában, és itthon venni pár holdföldet, hogy abban meg tudjanak élni. Erre az a legbeszédesebb adat, hogy azok, akik már 5 éve Amerikában tartózkodtak, és állampolgársághoz folyamodhattak volna ennek következtében, összesen 10-valahány százalékuk akar csak letelepedni, és folyamodott állampolgárságért. Ezért vándorfecskéknek is hívták a magyarokat, mert jöttek, mentek, többször megjárták Amerikát, és vitték haza a pénzt, és próbáltak valami, vagy előre jutni Magyarországon. Az, hogy mégis ilyen tömegben kimaradtak, abban döntő szerepe volt az első világháborúnak, amely mint egy kés elvágta a kivándorlási hullámot. Mi egy pillanat alatt ellenségei voltunk az Egyesült Államoknak, cenzúrázták és felbontották a leveleket, amelyeket mondjuk egy tiszaháti faluból küldtek ki Amerikába. Ezután ugye már bizonyos kvótarendszert vezettek be, és a kivándorlás drasztikusan csökkent, tehát csak 2 számot mondok mondjuk 1904-ben és 1907-ben, amikor ebben a 2 évben volt a legnagyobb kivándorlási láz Magyarországról, hogy ebben a 2 évben 300 000-nél többen vándoroltak ki, 350 000 körül vándoroltak ki, és utána a 20-as évektől a 3 lépcsőben bevezetett kvótarendszer után ilyen évi 6 000, 10 000, tehát így képzeljük el a különbséget. A kimaradásnak nem csak maga az világháború, hanem a Trianon is oka volt. Ezt nagyon kevesen írták még le, hogy azokról a területekről, amiket elcsatoltak Magyarországról, ott volt, ahogy ma is a Kárpát-medence észak-keleti részében van a legnagyobb szegénység, akkor is ott volt. Ezt a részint azóta most Ukrajna, de hát ugye ezt is tudjuk, hogy több lépcsőben Csehszlovákia volt, Szlovákia, stb. Hogy kapták a leveleket, hogy nincs hova hazamennünk. A csehek elvették a hazánkat. Én még olyan öregekkel készítettem interjút, akik mondták, hogy én 5-6 éves voltam, és láttam zokogni a szüleimet, hogy azért nem mennek haza a Bereghátra, mert hogy a csehek elvették a hazánkat. Na, jött a második világháború, a második világháború után is volt egy nagy kivándorlási hullám, akik viszont egészen más társadalmi háttérrel jöttek. Ez a 45 és 48 között elmenekültek, ezeket DP-knek, azaz a Displaced Personből az elmenekültet DP-knek nevezik a szakmai zsargonban is. Ők körülbelül olyan 100-110 ezeren lehettek, és egészen más társadalmi háttérrel, általában értelmiségiek, katonatisztek voltak, az állami apparátusban működő emberek voltak, akiknek nagyon nehezen konvertálható tudásuk volt az amerikai társadalomba. És nagyon nehezen vették fel a paraszti gyökerű, egészen más hátterű, addig kiterepült magyarokkal a kapcsolatot, sőt, voltak olyan visszaemlékezések is, hogy na hát utánunk jöttek a nadrágos emberek, hát előlük menekültünk el Magyarországról. Aztán ezután a következő az a 56-os nagy kivándorlási hullám, ahogy látjuk a történelem alulnézetből, ezekből a sorsokból és családtörténetekből pontosan azt tudhatjuk meg, hogy milyen egyéni motivációk voltak, milyen sorstragédiák voltak, amelyek ahhoz vezettek, hogy valaki a hazájának az elhagyására kényszerüljön. Azért ez nem egy olyan egyszerű kérdés, hogy az ember maga
gondol egyet, aztán ráül egy hajóra, és elmegy, hát addig is, én nem tudom, kell 800 kilométert vonatozzon, hogy hajóra üljön. Tehát, hogy ez megszülessen, ez a döntés valakinek a fejében, ez micsoda dilemmák húzódnak mögött. Ezekből a történetekből nagyon sok ilyesmit is megismerhetünk. És hát az 56-os magyarok megint csak egy másféle háttérrel érkező társadalmi összetettebb réteg volt, hiszen egy részük egyetemista volt, jól képzett ember, egy más részük pedig ipari technikus volt, de ők meg a szaki módon voltak jól képzettek, úgyhogy Ronald Reagan azt mondta, hogy Amerika történelme semmi másból nem áll, csak a kivándorlásoknak a tömkelegéből. És kérdezték tőle, hogy melyik bevándorlási réteg az, amelyiknek a legtöbbet köszönhet Amerika, és kis gondolkozás után azt mondta, hogy az 56-os magyaroknak, mert ezek általában fiatal, jól képzett, és sok esetben egyedülálló férfiak voltak. Ennek egy kicsit túlszokták, köszönöm szépen, az arányát becsülni, de van, aki azt mondja, hogy 80%-ban férfiak voltak. Ez azért egy kicsit túlzásnak tűnik, de az kétségtelen, hogy nem olyan bevándorlókról volt szó, ahol van egy munkaképes férfi, és hoz magával egy nagypapát, nagymamát, egy asszonyt, 7 gyereket, azt egyedül dolgozik. Tehát egészen másról volt itt szó. Úgyhogy ez az 56-os réteg, amelyre egyébként megint csak gyanakodva tekintettek, akik a második világháború után mentek ki, mert ők azt mondták, hogy minden magyar becsületes ember 48 előtt, a kommunista hatalom átvitel előtt elhagyta Magyarországot. Úgyhogy akkor, amikor én még 98-ban kezdtem el először amerikai magyarok között néprajzi gyűjtést végezni, akkor még tapintható volt az, hogy én Magyarországon szocializálódtam, és a hátam mögött engem kádárgyerekeztek, hogy ne, ez egy kádárgyerek, és például egy clevelandi összejövetelen, ahol elsősorban a dipik, a második világháború után kitelepültek, vettek részt egy nagy bálon, ott a díszasztalnál alig akartak fogadni, meg nem is néztek rám, de amikor bemutattak, és az egyik bemutatkozó ottani kinti embernek a neve, hát nem lehet ezt elfelejteni, Kondrai Gerő ilyen neve volt, hát én ezt azonnal tudtam, hogy a nagyapám klinikáján dolgozott, mert hallottam emlegetni. És megkérdeztem, hogy nem ismeri Szelecki professzor Debrecenből. Jó, és te ki vagy? Hát én az unokája vagyok. Na, akkor körbevezetett. Ez nem kommunista, ez rendes gyerek, ennek egy ikon volt a nagypapája. De úgyhogy az, hogy hogyan lehet közelférkőzni az ottani emberekhez, és milyen fogadtatásuk volt, hát ennek egészen szerteágazó történetei vannak, és ebbe most talán nem is mennék bele, és azzal fejezem csak be, hogy azért ezek a különbözőségek, ezek nagyban feloldódtak, tehát itt most már az 56-os kivándorlási hullámnak is a legidősebbjei élnek csak. A legutóbbi 2010-es évek végén tett gyűjtőutam során, amikor Lorain, Ohio-ban az 56-osok összejöttek, akkor már összesen 4-5-en jöttek össze vasárnaponként, és azt hiszem, hogy sajnos most már ez a találkozó úgy, ahogy van, nem létezik, az ők gyermekeik és leszármazottaik viszik tovább ezeket a történeteket. Balázs, mielőtt elmész, hoztál nekünk 3 fényképet, ha jól tudom. Igen, akkor erről is, ha van még idő, én próbálok fegyelmezett lenni. Igen, hoztam 3 fényképet is, mert talán megemlíthetem itt, hogy az egyik legértékesebb eredménye az amerikai gyűjtéseimnek az volt, hogy akit említett Anna is, Csomán Endre bátyám, aki pár évvel ezelőtt halt meg, ő a William Penn Association-nél, amit 1955-ig Verhovai Gyula Egyesületnek, testvérsegítő egyesületnek hívtak. Ő ott dolgozott korábban, és a 100 évnél régebbi adatokhoz, ugye a kemény GDPR miatt hozzá lehetett férni. Tehát én őtőle tudtam meg azt, hogy ugye 2009-ben kezdtem gyűjteni, tehát hogy
1909 előtt mely bányatelepekről kötöttek a Verhovai Gyula Testvérsegítő Egyesülettel szerződést. Magyarul kik léptek be, kik fizettek ide. Most nem mondom el, hogy erre miért volt elképesztő szükség, mert borzalmas bányabalesetek voltak, és azon az utcára tették azt a családot, ahol a férj meghalt a bányában. Borzalmas körülmények között dolgoztak, ezért volt szükség a Testvérsegítő Egyesületre. Na most akik velük kötöttek szerződést, azok nagyobb részt, túlnyomó részt magyarok voltak, és akkor így mentem bányatelepről bányatelepre, aztán hol volt nyoma még a magyaroknak, hol nem, és így jutottam el Wintondale-be, ahol mi valamikor 70-80%-ban magyar volt még az 1910-es-20-as években, és főleg a Bereg környékéről mentek ki ide, ebbe a Wintondale-i helyre, mert itt is azért egy helyen általában egy helyről jött, vagy egy régióból jött emberek dolgoztak, mert létezik ez az úgynevezett migrációs lánc. Ha egyszer valaki kiment valahová, akkor írt vissza a falujába, hogy itt van job, itt van munka, és jó a boss, jó a vezető, és jöjjenek ide a sógornak, komának, szomszédnak írt, és jöttek a faluból. Tehát bótrágyiak voltak zömmel azok, akik Wintondale-be mentek, és hát itt bukkantam rá arra a burdos házra, itt Bagu Balást látjuk az esküvőjén 1923-ban, megnyitotta az esküvője után rögtön ezt a burdos házat, ami úgynevezett az angol boarding house-ból van magyarosítva, ami azt jelenti, hogy fent kis motelként működött, és az emeleten a szobák be is voltak számozva 1-től 6-ig vagy 8-ig, ahol bótrágyból jött legények aludtak, és dolgoztak a bányában. Na most tehát ezt a munkát is úgy kell elképzelni, hogy nagyon sok esetben ez nem szobabérlet volt, hanem ágybérlet. A bánya vagy a gyárnak a terminusaihoz igazodva egy aludt az ágyban, egy dolgozott a bányában, egy megült a kocsmában. És akkor így váltották hárman egymást az ágybérletben. Na most itt alul egy kis tehát egy hentes üzlet és egy kis szatócsbolt volt, egy grocery és egy meat market, és ezt az egészet 1929-ben be kellett zárni a nagy világgazdasági válság miatt. És miután a bánya is akkor jó részt, tehát a 4 akkori bányajáratból 3-at bezártak, a bánya is zsugorodott, hagyták el a települést. Egykor ennek 3000 lakosa volt ennek a Wintondale-nek, most összesen vannak 200 valahányan, és úgy találtam rá erre a házra, hogy 29-ben bezárták, mintha ahogy meg lehetett a Vezúv hamurétege alatt Pompeit találni, én úgy lehetem rá erre a házra, és akkor a Szentendrei Szabadtéri Néprajzi Múzeum számára megvásároltuk erre, és kaptunk a Nemzeti Kulturális Alaptól, pályáztunk pénzt, első lépcsőben 8 millió forint, aztán 10-valahány millió még rá, és több ezer tárgyat pakoltunk be, és vittünk át a Szentendrei Skanzenba, és ott fel fog épülni Bagu Balázsnak a boltja, amelyet 29-ben zártak be, és ez egész Európában az első olyan épület lesz, amely egy kivándorlásra kényszerült diaszpóra közösségnek a 100 évvel ezelőtti életét mutatja be Európában. Az utolsó kép az pedig, ahogy pakoljuk az üzletnek a bútorait és tárgyait, ez egy úgynevezett adóskártya tartó, ez is egy döbbenetes élmény volt. Benne van az, hogy 29-ben, mikor bezárta Bagu Balázs a boltot, akkor ki mennyivel tartozott a Bagu Balázsnak, ott van, hogy nem tudom, a Horváth Károly mivel tartozott. És ha már ennél az épületnél van még 1 percem, hogyha nem untatom a közönséget, hogy az épületnél is, hogy mennyire a visszaemlékezéseknek milyen sok szerepe van, ezért válogattam ezt ide. Bagu Balázs meghalt gyomorrákban nem sokkal azután, hogy bezárta a boltját, viszont a feleségének az öccse, aki jóval fiatalabb volt nála, Antal Ádám bácsi ott élt Wintondale-en még 2006 és 9 között, amikor én rendszeresen terepmunkát végeztem ott, akkor volt 98 éves,
és ő mesélte el nekem azt, hogy a felső emeleti szobából, ami nem a Burtosoké volt, hanem Bagó Balázsnak a szobája volt egy kis nyílás a födémen, a bolt és a felső szint között. És amit másoktól kérdeztem, hogy mi az, hát, olyan butaságokat mondtak, hogy biztos a szennyest adták, minek adták volna le szennyest felülről. Tehát a lényeg az, hogy nem erről volt szó, hanem a prohibíció miatt, amikor alkoholtilalom volt, akkor a Bagó Balázs bácsinak fent az emeleten volt az italkészlete, a felesége szolgált ki lent, és akkor, hogyha bejött valaki megbízható magyar ember, aki moonshine-t, ugye, mert éjszaka főzték ki a pálinkát, ezért moonshine-nak hívták az ilyen tiltottan készített, desztillált pálinkát, azt leadta egy kötélen, egy kosárba, és úgy vitte el. Na most, hogyha Antal Ádám bácsi nem él 98 éves, és nem mondja el, mi a Skanzen kiváló építész szakembereivel felmértük az épületet, a büdös életben nem tudtuk volna meg, és hogy ez a mindennapjaikra enged azonnal következtetni, utána én elkezdtem nyomozni. Bagó Balázs kétszer ült tiltott szeszkészítéses. Tehát ennek nyoma van. Hát 3-szor ítélték el, de először szabadlábon meghúztak. És hogy akkor lefoglaltak nála, én nem tudom, 2 pálinkafőzőt, és valami 48 cefréshordót, tehát nem volt kispályás, és Antal Ádám bácsi azt mondta, hogy ez azért van, mert Balázs bácsi azt mondta, hogy hát engem a magyar bányászok megvernek, ha egy medlemet adok neki. Úgyhogy annak, hogy a személyesen a kort átélt embere mit tud még elmondani akár házakról, tárgyakról, történetekről, a mindennapi életről, annak felbecsülhetetlen értéke van. Úgyhogy gratulálok, és így tovább a munkával. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen, Balázs!